Sziasztok, Korza vagyok. Az alábbi rövid kritika kisebb-nagyobb spoilereket tartalmaz, szóval ennek tudatában nézzétek tovább. Szóljon hát a mindannyiunk által jól ismert Resident Evil. A Resident Evil azon franchise-ok közé tartozik, amit egy játékosnak sem kell bemutatni. Közel 20 éves történelme során több mint 2 tucat játékkal megjárta már a mennyet és a poklot, reformált, újított, de az utóbbi időben leginkább csak pénzt csikart ki a zsebünkből kétes minőségű produktumaival. A 4. rész óta a fősodor címei közel sem érték el a korábban felállított mércét, az 5. és a 6. felvonás közt kiadott játékok közül is azt fogadta el leginkább a közízlés, mely a régi irányvonal felé nyitott, a veteránok legnagyobb örömére. A Revelations első része egyszerre próbált modern és klasszikus lenni, és ez jól is állt neki. Aztán jött a 6. rész, ami után majd 2 évre el is hallgatott a széria. Szerencsénkre a Capcom észbe kapott, és újfent a gyökerekbe kezdett kapaszkodni. Előbb kiadták újra az első részt, majd jött alanyunk, a Revelations 2. Történetünk főhőse sok-sok év után újra Claire Redfield, akinek visszatérését a rajongók már oly régóta várták, köztük jó magam is. Igaz, nem teljesen ebben a formában, hiszen a Capcom valamiért úgy érezte, hogy túl csinos volt a korábbi részekben, ezért átmunkálták az arcát, és így most kicsit Grumpy Cat-re emlékeztet. Összehasonlításként itt van, hogyan nézett ki a Darkside Chronicles-ben, valamint most. Ugye? Na de, Claire újabban egy TerraSave nevű szervezet tagjaként próbálja a világot szebbé tenni, ám egy vállalati parti során titokzatos katonák cserkészik be őt és társait. Ezután egy börtönben ébred Moirával, aki egyébként az első részben is szereplő Barry lánya. Csuklójukon egy rejtélyes karperec ékeskedik, melyen keresztül egy magát Overseerként nevező nő tudatja velük, hogy egy darabig most egymás társaságát fogják élvezni. A sztori jellegzetessége, hogy epizódikus formában jelent meg, egy epizódon belül pedig 2 szálon követhetjük az eseményeket, hiszen minden második rész felében átvehetjük az irányítást a lányát kétségbe esetten kereső Barry felett, ugyanazokon a helyszíneken, ám más időben. Ez csak színesíti a játékot, mert hiába járunk be adott esetben egy helyszín többször is, Barry és Claire történetében teljesen más típusú ellenfelekkel találkozhatunk, más körülmények közt, olykor más játékstílust megkívánva. Ez sokat segít azon, hogy ne unjuk meg hamar a kampányt. Persze ez a fajta szerkezeti változatosság nem lenne elég egy jó sztori nélkül, ami pedig megvan. Érdekes felütés, sok kérdőjellel, jó, valamint kevésbé jó csavarokkal, az epizódok végén kiváló cliffhangerekkel és szerencsére kedvelhető karakterekkel, akiket párosával kell terelgetnünk, de egy gombnyomással válthatunk köztük. Hőseinknek külön inventoria van, de kedvünkre adogathatjuk át a tárgyakat, amik ha erre alkalmasak, még kombinálhatóak is. De nem muszáj egyedül vitézkednünk, osztott képernyőn is letudhatjuk a történetet, ha van kivel. Persze klisékből és a japánokra jellegzetes hatásvadász jelenetekből sincs hiány, ahol azért már feszengünk, de a játék végén garantált elégedettséggel kelhetünk ki a fotelból az elsőre nagyjából 6-8 órás játékidő után. És eztán jön csak az igazi móka, a Raid mód. Ez a Resident Evil játékok Ultimate Teamje már önmagában is megállna a helyét, amit azért fura bevallani, hiszen bár mi is a klasszikus rezi játékokat sírjuk vissza, a Raid módnak pedig semmi köze azokhoz játékmenetileg, mégsem tudjuk abba hagyni. Ez a játékmód lényegében nem szól másról, mint hogy az adott pályán adott számú ellenfelet gyilkolunk le. Igen, tudjuk milyen primitíven egyszerűnek hangzik, és valójában az is, de rettentő szórakoztató. Jó tempójú, változatos ellenfelekkel, kellő kihívással és bitang tartalommal. Sorra megnyíló karaktereinket a küldetések teljesítéséért kapott tapasztalati pontokkal fejleszthetjük, különféle képességeket nyithatunk meg, amik egyébként a story módban is jelen vannak. Több tucatnyi fegyvert szerezhetünk, amiket saját ízlésünk szerint tuningolhatunk is. Ráadásul ezt akár offline vagy online is megtehetjük valamelyik cimboránkkal. És érdemes még megemlíteni, hogy amennyiben szinkronizáljuk a fiókunkat a Resident Evil.net-tel, számos extrára és ritka kiegészítőkre tehetünk szert. Összegezve hát, a Revelations 2 mindent tud, amiért szeretjük a régi és a megújulás utáni részeket. Nem egy akcióorgia, nem rág mindent a szádba, tartalmaz fejtörőket, amik ugyan nem túl nehezek, de legalább vannak,
valamint bővelkedik számos gyűjtenivalóban és egy csomó háttérinfóval rendelkező feljegyzésre is lelhetünk, ha nem rohanunk át a fejezeteken. Sajnos a külcsíny nem hozza ma elvárhatót, kis túlzással már PS2-n is voltak így kinéző játékok. Ami szintén szúrja a szemem a szemcsés kamerán túl, az az átvezetők megjelenítése. Ezek az előre renderelt videók nyilván szebbek, de ez a színvilág, amit prezentálnak, sehol sem tűnik fel magában a játékban. Annyira elüt a kettő egymástól, mint mondjuk a két Star Wars trilógia, csak itt egy játékon belül, ami azért elég zavaró. Az irányítás teljesen rendben van, sprint közben persze még mindig botrányos, de ez már a Rezik sajátossága marad. Mindettől függetlenül joggal kijelenthetjük, hogy a Revelations 2 az utóbbi 10 év legjobb Resident Evil játéka. A kampány jó, a raid mód kiváló, a játékmenet változatos, atmoszféra teremtésből jeles, árérték arányban pedig remek üzlet, ugyanis a mai átlagárak feléért beszerezhető. Ha csak a sztorit nézzük, hozza a mostani trendet szavatosságban, és ha a raidre is fogékonyak vagyunk, az még jó pár tucat órát jelent. Ja, és mondtuk már, hogy kétféle befejezés van? Ha osztályoznunk kellene, a mi skálánkon ez egy A, azaz abszolút ajánljuk. Köszi, hogy velem tartottatok. Sziasztok!